Mit szólnál ahhoz, hogyha picit le tudnád lassítani az öregedést, netán visszafordítani? Mit gondolsz, lehetséges ez? Hogyha elkezded pótolni, bevinni a szervezetedbe azokat az anyagokat, amiknek a szintje 25 éves kor után csökken, sőt, olyan középkorra, 40-50 éves korra már drasztikusan lecsökken a szintje, akkor bizony adhatsz ennek egy esélyt. Két ilyen fontos anyag, a kollagén és az NAD+, ez mind a kettő megtalálható a Metapower Advantage italporba. A kollagént nagyjából tudjátok, minden mindjárt mondom, viszont az NAD+ az egy nagyon fontos anyag, és keveset hallhattatok róla, ugyanis szervezetünk minden egyes sejtje igényli az NAD+ azért, hogy a normál energiatermelő folyamatokat fent tudja tartani frissen, fiatalosan a sejteket, és segít kijavítani a DNS hibákat is. A kollagénről pedig biztos tudod, hogy az emberi szervezetben a legnagyobb arányban előforduló fehérje típus, szinte mindenhol ott van a bőrben, a kötőszövetekben, az izmokban, az izületekben. Viszont ami nagyon fontos, hogy az átlagos kereskedelmi forgalomban kapható készítmények 1, 2 vagy 3 típusat tartalmazzák a 28 típusú kollagénnek, miközben a doTERRA Metapower Advantage italpora 9 típusú kollagént tartalmaz, ami tengeri halakból lett kivonva, de a legfontosabb tulajdonsága az, hogy 70% a tripeptid forma, ami 12-szer jobb biohasznosulást tesz lehetővé, mint az átlagos kereskedelmi forgalomban kapható kollagének. Hogy miért? Azért, mert a tripeptid forma az gyakorlatilag nagyon röviden a kollagén legkisebb szerkezeti egysége, annyira le van bontva ez a kollagén, hogy a szervezetbe jutva azonnal tud emésztődni és hasznosulni. Ezzel szemben az átlagos készítmények 15-35%-a maximum csak tripeptid forma, tehát ne hasonlítgassuk össze a grammokat, mert természetes, hogy a másik típusú kollagénből sokkal több grammot kell bevinned, hogy elérd ugyanazt a hatást. A kollagén és az NMN, ami ugye az NAD+ előanyaga, és itt is megtalálható, erőteljes kombinációja támogatja a bőrünket, a feszességét, a ragyogását, a ráncok csökkentését, támogatja az izmokat, az izületeket, a csontot, az inakat, támogatja az immunrendszerünket, segít fenntartani az energiánkat, tehát egy energia többletet ad, segít a biológiai öregedésünket lassítani, a szív- és érrendszer támogatja, a pihentető alvást biztosítja nekünk, segít javítani az agyi kognitív funkciókat, és ezen a két anyagon kívül még rengeteg mást is tartalmaz ez a doboz, ez a kis tasak, a hialuronsav, resveratrol, szintén a fiatalságért felelős liposzómás C-vitamin, ami segít felszívódni, ez mindenképpen kell a kollagénnek a jó felszívódásához, fitoceramidok és rengeteg antioxidáns. Tehát ez egy erőteljes kombó ahhoz, hogy frissek, fiatalosak, energiával telik tudjunk maradni még nagyon-nagyon sokáig. Most pedig a 200 pontos promóció keretében te is ajándékba kaphatsz egy Metapower Advantage kollagén és NMN italport, ami egy nagyon kellemes ízű, citrusos, narancsos, én nagyon szeretem, nekem ez a kollagén készítmény ízlik eddig legjobban, amit próbáltam, és most ajándékba kaphatod, akár egyszeri rendelést adsz le, akár hűségprogramos vagy, de még azoknak is, akik újak, és most szeretnének először vásárolni a doTERRA hivatalos nagykereskedelmi áruházából, nekik is ajándékba jár.